Üdv és sziasztok! Én vagyok Brutto33, és most ez egy Minecraft sorozat lesz. Generáljunk is egy új szervert, és nem szervert, ilyen mit tudom én miért, és akkor ugye ez túlélő módos lesz. Na. Az lesz a neve például, hogy jó videó. Ez túlélő lesz, ugye. Legenerálja. Na, itt is vagyunk. Ugye elsőnek vágunk is fát. Bocsánat, lejjebb veszem. Egy picit így rossz. Na. Ugye ez még az első része a videónak. A második részében szeretnék már ebből egy házat csinálni, de még nem tudom. Szóval bármi lehet. Kivágom. És ugye csinálunk ebből csinálunk egy elég és egy crafting table-t. Bocsánat, csak nem vagyok olyan angolos, de azt is kell gyakorolnom majd, hogy legyen ebből valami jó videó, értitek? Szóval így. Szóval ebben az első részben találni fogunk egy bárányt. Most báránnyal fogunk lenni. Most lakni. És most nem lakni, na, abból csinálunk házat. Mindig hülyeséget kimondok. Na, mit is? Ágyat, na. Mindig házat mondok erre. Bocsánat. És várjál csak, mit találtam? Vágok. Tudjátok, gyerekek, mi? Ebből szépen itt. Ezt elvettük. Ó, Istenem, milyen rossz helyre generált le. Igen, végre találtunk valamit. Jaj, bocsánat. Szia, tesók! Yeah. Egy már van. Még 2 kell. Azt hiszem valahol itt láttam. Vagy nem. Nem tudom, hogy ti láttatok-e valamit, de lehet, hogy nem. Ja, semmi, csak egy hülye fa volt. Hát, leginkább ebből a videóból egy házat szeretnék csinálni, de lehet, hogy nem bírok most, mert ez a kis videó, amúgy ez egy kis videó lenne. Ez egy kis pici. Ez az! Vár, 2, 3, fú, geci! Jaj, bocsánat a csúnya szó, csak tudjátok. Jó, ha ilyet látunk. Meg is van. Így, ebből csinálunk egy ilyet. És az éjszaka meg is lesz. Ne, hülye helyre megyek. Na várj. Nem akarom, hogy első részben meghalljak. Na. Jó. Na. Hát egy kicsit hangosabban kéne beszélni.
De nekem így jó. Na tényleg amúgy meg ebből a szarból ki kéne lépni, mert most nem ebből a Minecraftból, hanem ebből a szar erdőből. Vagy inkább hegyen legyek, vagy bárhol, nem is tudom. Ja, még írjátok nekem le kommentbe, hogy milyen videókat csináljak telefonra. Ugye ez az első rendes videó, és azért vagyok egy kicsit izgatott. Na, van is már egy kis kajánk. De amúgy meg szerintem én egy hegyen. Na hát, szerintem oda el kéne menni. Oda. Na és akkor bocsánat, hogy keveset beszélek, csak keresném a jó helyet, értitek? Nagyon gyorsan este legyen be az éjszaka. Na, menjünk is tovább. Csak megnéztem, hogy hány perce megy a videó. Ebből a videóból nagyon sokat fogok csinálni. Ugye számítsatok rá. Szerintem ez a rész most ilyen 15, nem ilyen 14 perces lesz. Ilyen 14-es, 14 perc max. Mi ez? Ja? Beestem. Sajnos. Gyerünk tovább. Hogy rakjak elsőnek a fálakjak? Szerintem nem. Hülyeség lenne. De mondjuk jó ötletnek tűnik. De én inkább egy rendes házat fogok elsőnek építeni. Úgy be voltam laggolva, nem tudom mi. Szerintem még lesz egy horror játékot fogok. Nem olyan horror játékot, ilyen The Walking Dead. Azt hittem, hogy valami pók vagy valami lesz ott. De szép. Hát szerintem én ott fent fogok lakni. Most eldöntöttem, hogy hol fogok lakni. Ja, és szerintem így fogom én venni ezeket a videókat, hogy így ilyen telefonnal. Ezt a felvevő programot úgy hívják, hogy Mobizen. Vagy lehet, hogy ha kéne nektek, akkor ugye ezt meg kell rootolni, vagyis ez azt jelenti, hogy USB-n le kell tölteni ugye a Mobizent is, és oda be kell regisztrálni, kapol egy kódot, ugye, és akkor ott valami, azt be kell írni a telefonodba, de ami oda van írva, hogy 2 setup valami, oda beírod, ja, és a gépen is, a Google beírjátok, hogy Mobizen, oda is be kell regisztrálni, és oda is be kell adni egy, oda neked ki fog adni egy kódot. Bocsánat. Csak ez véletlen volt. Szerintem már éjszaka van, úgyhogy leteszem ide. Még bennem esteledik. Csak ezt nem tudom, hogy kell megvágni a videókat, mert írjátok már nekem le. Ja, és igen, még azt kell mondanom, hogy a kódot beírtátok a gépbe, akkor még annyit tudtok csinálni, hogy be kell regisztrálni, ugye, és le kell tölteni, és kapol egy kódot, és azt is be kell írni a telefonodba, ami beírja elsőnek, hogy 2 setup, és oda beírod. Mit mondjak? Hát, és ja, igen, amikor letöltötted, akkor
még annyit mondok, hogy a gépeden ugye kiadja ezt a telefont. És ott telefonban be kell írni az e-mailt és a jelszót. Ja, le lehet jönni tényleg. És akkor így menni fog a videó, de USB-n lehet csak videózni, mert nekem most is USB-n veszem a videót. Hát, nem sokkal el kéne köszönni, ilyen 4 perc múlva, de addig még várunk. Vagy inkább leírom kommentbe, hogy kell csinálni a mobilzen féleséget. De amúgy is elküldöm linket, ha szeretnétek ilyen felvevő programot videózni. Nekem mindegy. Ha ilyen sztár akartok lenni, mint én. Nem igaz amúgy. Hoppá, én ott lakok. Én ott fogok lakni. Én most megmondom. Én ott lakok. Basszus. Bocsánat. Csúnyán beszélek, csak elég idegesítő, hogy az még az első részben is itt vagyok. Már rég meg kellett volna építeni egy kis barat, egy kis házat, úgyhogy... Hát, szerintem... Itt jó lesz. Itt lesz a házam. Nem ebből lesz, ugye? Csak így... Bemértem, hogy így kb. Idáig. Ilyen, nem is tudom, ilyen kb. Ilyen 5x10 blokk, nem, ilyen 5x5-ös lesz, 5x5 blokkos lesz, hát szerintem, ja. Mennyi az idő? 12, még van 2 perc, úgyhogy nem tudom most építeni a házat. Ott van fent a fa, úgyhogy oda is fel kell menni. Szerintem majd a harmadik vagy a második részben hídat csinálok, olyan, hogy fel tudjak menni. Szerintem úgy kész lesz valahogy, nem tudom. Meg ott is van, szén is van. Most látom. Basszus. Ott van előttem a Enderman. Ott van. Szerintem nem ide kéne költözni. Ott a Creeper is. Ó, basszus. Nem szabad szemébe nézni. Meg se szabad támadni őket. Szerintem jó lett volna itt lenni, de sajnos van a Creeper. Ja, tudod még mit csinálok? Leteszem. Hát elsőnek ide megépítem a házam, azt majd utána elköltözünk. Hát... Szerintem ez a videó ennyi is lett volna. Én bruttó 33 voltam. Sziasztok!